Wow. Ó, az jó. De szép szem. Nagyon, megbocsúnt. Jaj, valami ilyesmi lábad ki. Úgy, az. Most Az nagyon jó, nagyon jó. Ez gyönyörű. Igazi arc. A legjobb Az az arc, az Legjobb, hiszem a legjobb. mert egy ilyen kamrasz lett. Ez tényleg legó lett. Yin-yang. Nagy yin-yang. Yin-yangot hozzatok már össze. Ja. Wow. Ó, ez mi? Ez egy pohár. De hogy kell van? De gyere ide a fejeddel vissza. Hello. Aha. Nem? Jó, próbálom, nem verődik vissza. Ez tök jó. Összejön. Akkor lehet mennek. Jó. Ja! Olyan hangot. Az ilyen negatív benne, Az jó aztán. Tükörrel lehet. Tükörrel mit lehet. Szép a bőrödnek is az elég visszavegy a fényt, az látjuk, tehát amit el... de ez nagyon vissza. Az a baj. Jobban vissza. Hát az elnyeli, tehát hogy... Klasszikus üzét nem... Klasszik sikoly. Nem csinál. De egyet. Ó, micsoda sikor volt. Egy mosolygós sikolyat. Ilyen sorozatú lépés. Lehetne ilyen csinálni egy regisztrációt, hogy gyorsan az a lényege, hogy neki futsz, és így neki vetődsz a falnak, és ezt megképezi, hogy a becsapódás gyorsan. Ja, igen, állkapocs, szem. Előtt, jaj. Lábad előtt. Mosoly. Még valaki középre. Igen, az állkapos túl erős.